nap közepén oda megyünk föl, de most kezdjük a napot máshol. Szóval ez itt Edinburgh, és ahol a napot kezdjük, az Calton Hill. És a városnézést ennél jobb helyen nem is kezdhetnénk, mivel innen egyszerre látsz várat, tengert, hegyeket, templomokat, egy szóval mindent. Amúgy két oldalról is fel lehet jönni, de mi a rövidebben jöttünk. Igaz, az lépcső, de higgyétek el, megéri, meglepően hamar fent vagytok. És a kilátás zseniális. A turisták és a helyiek is ide járnak. Megértem, elég romantikus hely. Calton Hill tele van ikonikus emlékművekkel. A legismertebb a National Monument, amit viccesen Edinburgh szégyenének hívnak, értitek, ez a város szégyene. A 19. században úgy tervezték, hogy a Parthenon másolata legyen. Nem az egész Akropoliszt akarták lemásolni, csak Athéni templomát. De hát elfogyott a pénz, vagyis inkább az istenek közbeszóltak. De végül is megoldották, félig meddig idehozták, felépítették. Gondolom úgy voltak ezzel akkoriban, hogy nehogy már le kelljen hajózni délre, a melegbe. Jó lesz az ott nekünk Calton Hillen. Fölsétálunk és élvezzük a panorámát. Szóval a Calton Hill nem véletlenül Edinburgh egyik legfotózottabb helye. Itt a félkész Parthenon, a Nelson torony, a legjobb panoráma, és mindez egy rövid sétára a város szívéből. Ha Edinburghban jársz, ez az a kilátó, amit nem szabad kihagyni. Nagyon örülök, hogy feljöttünk. Nagyon jó, hogy meg tudtam ezt nektek mutatni, meg én is átélhettem. Háttérben ez a mini Akropolis, mögötte ez a skót felföld feelingű dombság, hegység, nem is tudom, hogy hívjam, a tenger, a város, egyszerre ezt megmondjuk, érdemes ide feljönnötök. Szóval csak ajánlani tudom. Tényleg zseniális, nézzétek meg. Igaz, a nap ki fogja sütni a kamerát, de hát azért látnatok kell így is, hogy én benne vagyok, nem? Még szerencsé, hogy nincsenek itt nagy távolságok. Tényleg nagyon könnyen bejárható az a város. Ez nem valami sötét fantasy kezdete. Ez itt mögöttem a Scotch Monument. A világ legnagyobb írói emlékműve, itt Edinburgh közepén. 1844-ben avatták fel Sir Walter Scott tiszteletére. Ő volt Skócia nemzeti írója, a Waverley regények szerzője. A monument gótikus stílusban épült, tele apró szobrokkal, összesen több mint 60 irodalmi alakot faragtak bele, mintha egy kőbevésett könyvtárat néznél. Ma a Scotch Monument egyszerre turistamágnes és a helyiek találkozási pontja. Ez nem csak egy torony, ez Edinburgh üzenete, itt a múlt irodalommal van megírva. És mindenki, aki felnéz rá, egy kicsit részesévé válik ennek a történetnek. És már megyünk is a várhoz, Princess Gardenhez, hogy megkezdjük a kalandozásunkat arrafelé. Ezt miről mesélni jó? Szóval képzeld el, hogy ott sétálgatsz Edinburgh szívében, a gyönyörű Princess Street Gardensben, és senki meg nem mondaná, hogy ez a hely régen, hát, egy hatalmas középkori pöcegördör volt. De most tényleg maradj velem, és szólj, ha már érzed a szagát. Orloknak hívták, és eredetileg azért tartották ott a vizet, hogy megvédje a várost, meg a várat. Ez addig nem esett lett, hajrá. Aztán elkezdték beledobálni a szemetet, az állati maradványokat, meg konkrétan mindent, a szó szoros értelmében, még az embereket is. És itt nincs vége a sztorinak, itt zajlottak a boszorkányperek is. A vádlatokat lekötözve bedobták a vízbe, hogy kiderüljön, bozik-e. Bár ha nem lettek volna vele kötözve, sem lett volna könnyebb dolgok, mivel akkoriban még nem nagyon úsztak 200 pillangót. Szóval figyeld, a logikájuk kikezdhetetlen. Ha elsüllyedsz, ártatlan vagy, milyen jó neked. Ha lebegsz, bűnös vagy, és elégetnek. Aztán a 18. században végül lecsapolták az egészet, és voilà, megszületett a Princess Street Gardens, ahol ma már békésen piknikezhetsz ebben az ókori horrorban. Mondjuk így könnyű szép zöld pázsitot nevelni. Na jó, bocsi a fekete humorért. Ez a város felé magasodó szikla a Castle Rock. Egy 340 millió éves vulkán maradványa, és több mint 900 éve állít Skócia legfontosabb erődje. Ez nem csak egy vár, ez maga a skót történelem. Elértünk a Castle-höz, nem csak én. Nagyon sok érdekes dolog vár itt ránk. Egész jól meghagyták, mármint hogy olyan állapotban, ahogy volt régen, szóval lesz miről beszélni. Ez itt a főkapu. Képzeljétek el, hogy régen a katonák ezt a hatalmas vasrácsot engedték le, hogy feltartsák az ellent.
Ma már szerencsére csak a turisták járnak erre. És amit most láttok, az egy igazi edinburghi különlegesség. A 1 o'clock bell. Pro tip, ha pont délután egykor itt vagytok, kivéve vasárnap, akkor figyeljetek. Innen a Mills Mount Batteryről minden nap elsütik a híres 1 o'clock bell-t. Régen ezzel segítették a kikötőben lévő hajóknak pontosítani az óráikat. Ma már csak hagyomány, de garantálom, hogy azok a turisták, akik nem tudnak róla, mindig összerezzennek. De van ennél nagyobb is. Szóval ez itt a Monsmeg, egy középkori ostromágyú, amely 6 méter hosszú és több 100 kilós kőgolyokat lőtt ki. Igazi középkori tank. És ma is lenyűgözően néz ki. Most megmutatom a várd legidősebb épületét. Ez itt a Szent Margaret kápolna, ami a 12. századból származik. Hihetetlen, de több mint 800 éve itt áll, és a királyi családtagok imádkoztak itt. Kicsi, szinte elférne egy nappaliban, de a hangulata egészen különleges. Fegyverek a falon, fa mennyezet. Igen, ez itt már a Great Hall. Itt tartották a királyi banketteket, ceremóniákat és a legnagyobb lakomákat. El tudom képzelni, milyen lehetett itt ünnepelni 500 évvel ezelőtt. És a kastély legnyomasztóbb része, a régi börtön. Főleg hadifoglyokat tartottak, a cellák zsúfoltak voltak, a foglyok pedig függőágyakon aludtak. Itt késztették a híres hamisított pénzérméket is, amiért több rabot kivégeztek. Ma múzeumként működik, és mindent meghagytak úgy, ahogy egykor volt. És most egy hihetetlen, ám de szívszorító történet. Greyfriars Bobbyról, Edinburgh leghűségesebb kutyájáról. Bobby gazdája John Grey halála után 14 éven keresztül minden nap visszajárt a sírjához, a Greyfriars temetőbe. És ott örködött esőben, szélben. A város annyira megszerette, hogy még engedélyt is kapott, hogy hivatalosan a környéken élhessen. Ma szobra és sírja, a város egyik legmeghatóbb látványossága. Napi lépés számrendben ideje megkóstolni a skótok egyik nemzeti ételét, a haggist. Na srácok, itt is van már előttem a skótok nemzeti étele, a haggis. Igen, tudom, mint egy középkori büntetés. De az illata nem rossz. Na nézzük. Eredetileg a birka belsőségeit összekeverték hagymával és zabbal, majd beletöltötték a birka gyomrába, és órákig főzték. Mint hogyha a vadas és a rakott krumpli távoli skót unokatestvére lenne. A whisky szósz nagyon jó. Ki kell próbálni. Utunk következő állomása a New Cardiff University, ami annyira nem is új, mert 1846-ban épült. Ez tényleg nem csak egy installátványosság, itt tényleg megéri bejönni. Nézzétek meg! Az iskola neogótikus tornyai úgy merednek az égbe, mintha a Harry Potter díszletei között lennénk. Kívülről ugyan komornak tűnik, de ahogy belépsz, egy másik világba kerülsz. Instant Roxford hangulat. Maga az udvar nem hiába az egyik legtöbbet fotózott rész. Ha megnézed közelről, minden apró részet mesél. Kőkapuk, boltívek, faragások, magas karcsú tornyok, csipkézett kőkorlátok és díszített ablakok. És ez itt már a Black Sheep kávézó, ahol igazából azért értem be, mert láttam, hogy milyen sorok állnak folyton mindegyik üzletük előtt, és ez a kávéban, amit itt láthattok, az egyik legjobb, amit valaha kóstoltam. Na és ez is egy olyan hely Edinburghban, ami annyira egyértelmű, mégis olyan kevés helyen láttam, olvastam arról, hogy ide le kéne jönni, pedig
tényleg gyönyörű, főleg, hogyha jó időt fogtok ki. Akkor teljes pompájában tekinthetitek meg a Royal Yacht Britanniát, a brit királyi család legendás úszópalotáját, 44 év szolgálat, több mint 1 millió mérföld, és a történelem legikonikusabb királyi utazásai. Már itt a Victoria Streeten is abszolút megvan az abszolút feeling. Szóval ismét a Victoria Street. Ugye a Victoria Street érdekessége, hogy Rowling valószínűleg az abszolútat egy az egyben innen mintázta, amit ugye bővebben át is beszélünk a Harry Potter témájú Edinburgh részben. Ha gondoljátok, akkor nézzétek meg. Szívesen ajánlom. Úgy döntöttem, hogy ebbe az időbe, meg amúgy is egy kis pihenésnek, elmegyek a Scottish National Múzeumba. Megnézzük. Ingyenes, és elvileg nagyon-nagyon jó. Kíváncsi vagyok. Gyertek! Szóval a Skót Nemzeti Múzeum, ami eszméletlenül meglepő. Az egy dolog, hogy ingyenes, de tényleg minden igényt kiszolgálnak. Szóval bármilyen érdeklődési körrel is érkezel ide, biztosan meg fogod találni a számodra megfelelőt. Itt tényleg igaz az ősi bölcsmondás. A szartól a rakétáig minden megtalálható. Szóval, hogyha kint esik az eső, akkor Edinburghban ez egy kötelező program. Jó szórakozást hozzá! Ez a kicsit hűvösebb idő és a múzeum közelsége tökéletes alkalmat adott arra, hogy kipróbáljuk a város legjobb forró csokiját, amiről elég sokat lehetett már hallani. Ez itt az Uplands Roast. Egy kis faházikó a park szélén, de olyan forró csokit csinálnak, hogy sorban állnak érte a helyiek is. Nincs nagy felhajtás, nincs fancy design, csak őrülten jó forró csoki és full chill hangulat. Srácok. Felér egy cukorbetegséggel, de zseniális. 5 font? De ha erre jártok, ezt kóstoljátok meg. Nagyon jó. Szóval a Venel Viewpoint. Ha valahol láttál képet Edinburghról, azt valószínű, hogy innen készítették. Legalábbis a várról egészen biztosan. Ez gyönyörű lesz. Ez is. A Venel szó szerint szűk utcát jelent, és a 17. században fontos átjáró volt, sőt, pontosan erről a környékről figyelték a várfalait, hogyan lehetne bevenni. Pro tip: délután a legjobb a fény, ha kicsit lejjebb mentek, a fák szépen keretbe foglalják a várat, és este kivilágítva eszméletlenül romantikus. Itt felfelé már kiszúrhattátok ezeket a nagy ablakokat, ezek konkrétan a szállásom ablakai, szóval nagyon jó helyszínen volt, és igen, ez egy hostel, életemben először egy hostelben szálltam meg, de nagyon szívesen tudom ajánlani, eszméletlenül jó fej emberekkel találkoztok, és általában a belvárosban az ártöredék részéért tudtok teljesen megfelelő szállást bérelni. Oda kell figyelni, hogy milyen értékeléseket írnak, főleg a tisztaságról. Amint látjátok, teljesen rendben volt, tényleg meglepően tiszta volt, napi 3-szor volt takarítva, nem tudtam ide úgy bejönni, hogy ne legyen jó illat. Szóval, ha a városnézés a cél, és amúgy is csak aludni jársz haza, akkor az egyik legjobb választás. Tipikus brit negyed, kora reggel, mint a filmekben. Mondjuk ezzel nem tudom, hogy miért lepődtem meg. De
egész jól néz ki. Laknék itt egy pár hónapot szívesen. És körülbelül 10 perc sétányira a várostól. Itt vagyunk a város egyik legmenőbb környékén. Itt laknak a gazdagok. De 800 évig ugye ez a város éléskamrája volt, a folyó mentén malmok működtek. Gyönyörű hely, tényleg. A 19. században egy milliómos újságkiadó építette ezt a háztömböt, mégpedig, hogy jobb otthonokat tudjon biztosítani a munkások részére. Dean Village olyan, mintha időutazás lenne. Egyszerre visz vissza a múltba, és mutatja meg, hogy milyen békés tud lenni egy nagyváros szíve. Ha Edinburghba jártok, ez egy kihagyhatatlan séta lesz. Hát itt szerintem még én is lejárnék futni non-stop. El tudnám képzelni, hogy itt találkozunk a jövendőbeli feleségemmel. Vissza is tértünk a Dean Bridge-hez. 32 méter magas. Az akkoriban, 1831-ben mérnöki csodának számított. Az emberek másra használták sajnos, folyamatosan leugráltak róla, ezért egy magas korlátot kellett hozzáépíteni. És mindjárt kezdődik az úri mulatság. Megyünk a Stockbridge Marketre. Kíváncsi vagyok. A környék az illik hozzá eddig. Ez a hely arra ideális, hogy megismerd Edinburgh hétköznapi arcát. Piac, séta a víz mellett, helyi arcok, közösségi élet. Ez a piac már évek óta a helyiek kedvence. Minden héten vasárnap 10-től 4-ig látogathattok el ide. Egy kisvárosi oázis, ahol minden strandnak saját története van. Teljesen megvan a feeling, ahogy itt régen istálók voltak. És értem már, hogy miért fényképezik ennyien mostanában, és azt is értem, hogy miért nem istálók vannak most már itt. Ezt az utcát be kell építeni. Tudom, hogy mondtam már pár helyen, de itt tényleg nagyon hangulatos lehet élni. Ez a jó tanács, te bármikor találsz közben egy ingyenes WC-t, bemész. Teljesen mindegy, hogy kell vagy nem, bemész. Tele van a város ilyen rohadt hangulatos és szűk sikátorokkal. Bár mondjuk ezt nappal mondom, hogy ennyire hangulatos, főleg, hogyha nőként mennék itt. De így, nagyon tetszik. Megyünk a George Street és a Rose Street környékére be a belvárosba. És tényleg igaz Edinburghról, amit mondanak. Mutatom. Bár. Lent, Circus Lane. És ilyen. Magyarul non-stop fölfelé. És itt vagyunk a George Street-en, bocsánat. Meg kell szoknom még, hogy úgy kelek át az úttesten, hogy közben blogolunk. Szóval a George Street nappal az elegancia, a Rose Street egyen lejjebb, az este a bohém élet, a város két legnyüzsgőbb utcája, bár Edinburghnak van egy-kettő, eszmetlenül jól néz ki, nézzétek. Szóval összefoglalva, a George Street, Edinburgh lüktető közepe elegáns bárokkal, menő butikokkal, majd pár lépés és jön a Rose Street, a szűk kis pápos utcáival, ahol mindig történik valami, majd a fő attrakció, a Princes Street, a város legszebb panorámájával, vár, park, nyüzsgés, shopping non-stop, szóval 3 utca, 3 világ, és mind ugyanazzal a rock and roll energiával húz be a város szívébe. És ha már itt tartunk, akkor beszéljünk Edinburgh leghíresebb utcájáról, a Royal Mile-ról. Az utca összeköti a két legikonikusabb épületet, fent az edinburghi várat, és lent a Holyrood House palotát, ezért Royal, és a hossza pont egy skót-mérföld, ami természetesen hosszabb, mint egy angol. A Royal Mile tele van apró kis sikátorokkal, amiket close-nak hívnak. Ezeknek az érdekessége az, hogy maga a város ugye egyre meredekebben helyezkedik el, és amikor átmész ezeken a kis sikátorokon, konkrétan van, hogy egy templom tetejét látod. Ma a Royal Mile egy igazi kavalkád, skótudások zenélnek, utcai eladók szórakoztatják a tömeget, tele van pubokkal, kávézókkal és persze ajándékboltokkal. Ha egy jó viszkit kóstolnál, egész biztosan itt megtalálod a megfelelőt. Nem beszélve az egész utcát végigkísérő építészeti remek művekről. Igazi, edinburghi
hangulat. A helyiek jól érzik magukat. Végre egy market, itt a város közepén. Mégpedig a Tron Kirk Market. Egyszer csak úgy gondolták, hogy létrehoznak egy underground piacot itt a város közepén, egy régi templomban. Kézműves cuccok, dizájnerek, illatok, fények, zsibongás, igazi kreatív feltöltődés. A mai estét, és ezzel együtt az egész vlogot a Stramesben fogjuk zárni, Edinburgh egyik legdurvább élőzenés, ám de ingyenes helyén. És a változatosság kedvéért ezt is egy régi templomból alakították át. Lehet, hogy nem a legjobbak a fényviszonyok, talán a hang sem, ezért sorry. Ezt most nagyon fogom élvezni, hallgassuk. Köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a 2 részből álló edinburghi vlogban. Remélem sikerült meghoznom ehhez a varázslatos városhoz a kedveteket, és ugyanúgy remélem, hogy találkozunk a következő vlogokban is.